Reggel úgy kelsz ki az ágyból, mintha éjjel titokban betonozni hívtak volna. Fáj a derekad, merev a hátad, és az első pár lépés inkább hasonlít egy rozsdás robot indulására, mint egy friss reggelre. Nem biztos, hogy a derekad a hibás. Lehet, hogy a matracod nem tartja meg jól a gerincedet alvás közben. Ha túl puha, a tested besüpped, a gerinced pedig egész éjjel rossz helyzetben pihen. Pihenne. Ha túl kemény, akkor nyomhatja a csípődet a válladat, és reggel úgy érzed magad, mintha nem is aludtál volna. A jó matrac nem csak kényelmes, megfelelően alátámaszt, alkalmazkodik hozzád, és segít, hogy pihentebben ébredj. Ha bizonytalan vagy, töltsd ki a matracválasztót, és segítünk megtalálni, hogy melyik matrac lenne jó neked, vagy akár teljesen személyre is szabjuk. De erről majd a következő videóban beszélek bővebben.